Üdvillő módon mindenkinek! Egy új projektbe szeretnék belekezdeni, ami a Szántóföld kódnevet használja. A projekt fő támogatója az iGreen Kft., ahol nem csak betáplálós rendszerek vannak, hanem viszvatvédettek is, sőt szigetüzeműek is, akár teljes kivitelezéssel is. Kezdődjön az egyes fázis. Konkrétan elő kell készíteni a területet. Itt volt egyébként elhelyezve az a néhány darab napelem, ami most az autó kikötőn volt. Hát így. Úgy képzeld el, hogy így. Valószínűleg láttad, amikor télen takarítottam. Szimplán ide rá volt így dűtve, meg oda, egy csavarral középen lefugatva, hogy a szél ne tudja felemelni, és így feküdtek a földön a napelemek. Szerencsére nem esett sok. Szóval csak le kell seperni, meghozni a jégtörő csákányt, mert valahogy nálam sose esik porhó. Na de igen, jó, le se írt Phoenix, tudom, rossz a szög. Szóval tehát 90 fokba kéne telepíteni, csak hogy ez se nem akar megtisztulni. Ez már kicsit porosabb, az igaz. Hát nem, valahogy nem ugyanaz az időjárás van nálunk, mint nálatok. Valami szebbet akarok mostan, meg valami tartósabbat is, viszont mobilis kell, hogy legyen, tehát nem betonozunk, és nem hegesztünk semmit, hanem mindent csavarosan fogok összekötni, hogyha esetleg meggondolnám magam, hogy rossz helyen van, vagy odébb szeretném költöztetni, csak szimplán szétcsavarozom, és a másik helyen összecsavarozom szó szerint. Ugyebár minden a tervezéssel kezdődik, itt egy skic, hogy fog kinézni a végtermék, fektetve lesznek a napelemek, 10 darab napelemet szeretnék sorba kötni, vannak itt névleges méretek, hogy hol lesznek a talajcsavarok, hol vannak a felfogatások a napelemen. Na hát valami ilyesmit kell összehozni. Skicceltem itt még egy ilyet, hogy körülbelül hány centire kell elhelyezkedjen egymástól a talajcsavar, és milyen magasan lesz egyébként a napelemnek a legteteje. Na ugye, hogy kiadja nekünk azt a szöget, amire pont szükségünk van. Ugyanis a lényeg az, hogy télen nagyon jól termeljen. Nem nyáron kell jól termeljen, hanem télen. Ugyanis, ha megnézzük ezt a dolgot, amivel most itt szembeállunk, konkrétan ezt a napot, ilyenkor, majdnem este 6 órát írunk, július közepe, már egyáltalán nem éri az elejét a nap, de a hátulját sem fogja érni, közvetlen napfény. Hát lehet, hogy ott a szivattyú környékén még éri, de itt erre biztos, hogy nem fogja. Ez a projekt is olyan, hogy felesleges bifacsi napelemet tenni, de most ilyen áll rendelkezésre, úgyhogy ilyet fogunk feltenni. Persze feltehetjük a költői kérdést, hogy miért nem teszem nyugatra, hogy reggel süsse a nap. Azért, mert akkor, hogyha beállok délre, akkor pont délbe semmit nem fog termelni, és nekem a téli termelést kell valahogy javítani. Márpedig a téli termelés az egy meredekebb szög, ami jó lesz, és délre kell nézzen. Ugyanis valahol ott kell fel a nap, és éppen megemelkedik egy kicsit, és valahol ott le is ment. Tehát nem megyen túl egyáltalán. Nyáron meg nincs probléma. A zsinek segít, hogy a csavarok azok egy pozícióba kerüljenek. Természetesen még ki kell mérni a helyeit, hogy nekünk kell egy valahol oda a végébe. Ide középre, meg még egy, meg ide erre is valamelyre. De pontos méretet kell nekünk ugye venni alapul, ami már le van rajzolva a tervrajzon. És természetesen majd ugye ezzel ellentétes irányba is 150 centire le kell tenni az elsőt, derékszögbe álljon, kihúzni a madzagot, kihúzni ott is a madzagot, és onnantól kezdve biztos, hogy jól fog állni minden. A talajcsavar így néz ki, zárt szelvény fogadására alkalmas természetesen, csavarozási pontokkal rajta. Elő kell fúrni neki, én most egy csődarabot tervezek leütni, azzal ugye kiveszem azt a földmennyiséget, amit nem fúrnák, mert ez a homokos talaj, ami nálunk van, hát ez úgyis beomlik mindig, szerintem így is, de megpróbálom az elsőt letenni. Na lássuk, hozok ki földet? Hoz. Ide akkor szépen csak be kell hajtani ezt a kis talajcsavart. Ügyesen.
egy betonacél segítségével, természetesen, tehát erőkar kell hozzá. A tetszőleges mélységig behajtottuk, végül is semmi dolgunk sincs, csak hogy behajtsunk még ebből 4-et konkrétan, kimérni a vinklit, előre is behajtani 4-et, és kész. A 4 darab talajcsavar már bent is van. Hát így elsőre azt mondanám egyébként, hogy nagyon könnyű vele dolgozni, de pontosság az majd akkor lesz, amikor behajtol belőle vagy 20 darabot, mert onnantól kezdve már fogod érzékelni azt, hogy hova kell azt igazából úgymond a fúrást megcsinálni, hogy pontosan jó legyen, de itt most ilyen gyakorlatnak ez teljesen tökéletes lesz, én azt mondom, úgyhogy nem lesz ezzel baj. Pár luk, pár csavarás után bent van a 8 darab talajcsavar, és itt látszik egyébként az, hogy ez egy ilyen jó kis egyenes területnek néz ki a fenéket. Ott szinte tökig be kellett csavarjam, ott hátul nem annyira, és ahogy jövünk errefele, egyre kevésbé kellett becsavarjam, ahhoz, hogy nagyjából vízmértékben maradjunk. Nagyjából. Kicsit arrafele lejt egyébként. Még így is. De ennél jobban már nem akarom kicsavarni, mert akkor már nagyon kevés menet maradna a földbe. Én szerintem ez így jó lesz egyébként. Nos, attól, hogy leírod, hogy az a talajcsavar 50x50-es zárt szelvényt tud fogadni, nem 40x40-est, attól még 40x40-es lesz benne, ha tetszik, ha nem, mert ilyen áll rendelkezésre. És attól, hogy leírod, hogy hát ezzel a alumínium profillal sokkal szebb munkát lehetne csinálni, nincs megfelelő mennyiségű belőle, hogy ilyenből csináljam. Legalább azt a részét, amire a napelemet felteszem. Tehát az is zárt szelvényből lesz. Csak úgy nagyjából beállítottam ide egyet, hogy hadd lássam már, hogy alakulnak itt a szögek, mert meg kell határozni, hogy milyen szögre vágjam ugye el azt a kis darabkát. Az a darabka az egy maradék, úgyhogy per pillanat az majdnem jó szögbe is áll. Igen, itt egy kicsit majd a fákat még egy kicsit megagyusztáljuk, mert hát na, most nekik volt elég területük már, most én következek, most a napelemek következnek. Így fel fog állni kicsit a földtől gyakorlatilag, hogy ha kinő a fű, akkor ne az legyen, hogy egyből rárnyékol, mint itt. Mert ez egy elég idegesítő dolog, amikor nem tudod nyírni normálisan. És akkor már csak le kell szabni ezeket a darabkákat. Az első prototípus legyártva, szépen bepászol a helyére úgy, ahogy az van. Úgy gondoltam, hogy kellene neki adni ide egy merevítést, mondjuk lehet ide középre is, egyrészt ugye megtartja, hogy befele ne tudjon hajolni, meg előre-hátra se fog tudni mozogni már akkor, és ezt előre meg lehetne csinálni, mondhatni, hogy ne itt kelljen kifúrni. Igen, majd meg kell majd egy kicsit csiszolni itt-ott, és akkor majd lefesteni persze. Mert ez csak úgy nagyjából le volt festve, és akkor félre volt téve az anyag, és akkor majd lesz vele valami címszó alatt. Míg ide vágott a nap, addig elég rossz volt itt dolgozni, most viszont kezdett a fák mögött egy kicsit elbújni. Hát sokkal jobb egyébként a hőmérséklet, maradjunk annyiba. Na, de ezeket csak megkínoztam valahogy, tehát megvan szépen az állványunk. Itt vannak leszabva a többi dolgok, amik keresztbe rákerülnek. Ez úgy fog viselkedni, mint maga a szekrény, ugyanis a szekrény is, ameddig a hátfalat nem tartalmazza, addig dől, borul, mindent csinál. Mikor a hátfalat ráteszed, akkor onnantól kezdve stabil lesz. Tehát alapvetően itt a napelem lesz a hátfal idézőjelbe, ami hát vinklibe fogja tartani. Nem engedi elborulni sehova se. Ja, hát gyenge lesz, hát nem tudom, hát persze, meg el fog dőlni. Igen, egyszer biztos. De most ez jó lesz, hidd el. Előszedtem egy darab napelemet. Ez a hátulja természetesen. Ugye ezekről a napelemekről van szó, amik majd itten felszerelésre kerülnek. Ott láthatók az adatok. Vadonatújak, 720 wattos. Ugye ebből több darabot vásároltam, konkrétan 9-et. A többi az már itt van kiállítva, elég régóta. Csak hát eléggé ramatyul termel ott a fűbe. József barátomtól kaptam ilyen nagyon-nagyon speciális kis inox, rozsdamentes acél, saváló, nevezd, aminek akarod, elhajlításokat. Nem elhajlott, elhajlítás. És jól. Itt vannak a szabványfelfogatók egyébként, ott van egy, itt egy, ott egy, ott egy, és ott egy. Tehát ezeket szépen kihasználjuk, és akkor most ezt fogja nekünk meghatározni. Ez az egyik méret, ez meg a másik méret.
Tehát itt kellene jöjjön, mondjuk ez lesz az alja itt például, ráfekszik az árszelvényre, meg természetesen innen le lesz csavarozva az árszelvényhez, és akkor itt kell a következő zárszelvény legyen. Tehát meg tudjuk határozni azt, hogy pontosan hova kell kerüljön a második zárszelvény. Az elsővel ugye nem volt gond, mert az elsőt azt alul színeltettem, tehát ez ki volt számolva. A másodikat viszont ugye ide fog felfeküdni ez a kis L inox, és ide meg a másik. És ugye ez a magasság, az inoxnak itt a magassága, ugye egy napelemet itt pont rá tudjak tenni, és abban az esetben azt pontosan hozzá tudom szépen rögzíteni. Ezen mehetsz, szó szerint mehetsz rajta. Munkavédelmi papucsba is akár. És nem lesz 90 kg egy napelem, meg 2 darab sem. Hanem 4 darab lesz 90 kg, én meg egy ponton vagyok per pillanat 90 kg. De hát ez kéznapozó állvány szó szerint. Ide ki tudod szépen feküdni, napozni. Majd itt teszünk egy pár darab ülést, meg minden. Jó lesz ez. Készítem. Na nézzük meg közelebbről ezeket a felfogatási pontokat, mert ugye akkor lehet igazán szörnyűlködni, hogyha látod azt, hogy van kialakítva. Hát itt ugye szimplán csak át van fúrva, semmi extra, oda van fogatva. Itt ugye úgy szintén. Itt lent, mivel hogy sokkal nagyobb zárszelvényt tud fogadni, azért betettem plusz 2 anyát, hogy szorítsa jól oda, de nincsen mozgás sehova se, alátégy természetesen. Itt semmi bonyolult, ezen az oldalon pedig len így. Tehát érted, így szépen átmegyen az a csavar. Itt szépen rá van húzva, ugye szögbe van vágva, megfelelő szögbe. Mennél laposabb lesz ez a szög, ugye annál jobb kötést lehet csinálni. Lehet egyébként vastagabb csavart is alkalmazni éppenséggel, mert eddig tart nagyobb lukkal kifúrni. Bár itten csak 6-os luk van fúrva, itt meg gyakorlatilag sokkal nagyobb, hogy itt legyen hely. De szépen felfeküdt az a lényeg. Odalent ugyanaz a szituáció, ugyanis hát itt is ugyanaz a dolog. Ez volt a legelső, amit megcsináltam. És akkor erről másoltam az összes többit. Ezeket meg beállítod magadnak, ahogy akarod, az kész. És tetszőleges számba lehet letenni ugye az oszlopokat. Amint láttad, voltam rajta. Itt is álltam. Itt. Hát ez itt a toldásom. Ezen is lehet egyet szörnyűködni. Nincs hegesztés. Ugye egy toldás itt van, mert 6 méteres egy szál. Egy toldás itt van. És egy toldás szintén ott van. Ugyanez a megoldás van itt is, természetesen. Ezen is lehet egyet szörnyűködni. Itt is ugyanaz. Aki beleköt, annak a só adja ki a nyakát. Azt ennyi. Stabilnak stabil, meg fogja bírni a napelemeket. Eddig sokkal-sokkal gyengébb tartó volt, és mégis megtartotta az is a napelemeket minden probléma nélkül. A legjobb meg az egészben az, hogy ha én azt mondom, hogy fú, rossz helyen van, nem tetszik, mit tudom én, fogom, szétcsavarozom, csak feljelölgetem, hogy 1A, 2A, 3A, 1B, stb. Így tovább. Ráírogatom, hogy mit honnan vettem el. Egy az egybe elbontom, ugyanúgy, ahogy összeraktam. Talajcsavarokat kicsavarom, valahol máshol becsavarom, visszaépítem, kész. Nyilván a méreteket meg kell mérni, hogy majd emlékezzünk rá, mekkora helyre kell letenni, de minden további nélkül, se fúrni, se faragni, semmit nem kell. Bárhol máshol felállítható technikailag. Mondhatni előre gyártva is lehetne ilyet csinálni, minden probléma nélkül. Csak meg lenne adva, hogy hova kell letenni a talajcsavarokat. Na de erre a videóra ennyit. Köszönöm szépen minden támogatónak. Ha tetszett, akkor dobhatsz egy lájkot. Következő videóig is. Na csá!